Sziasztok, én vagyok Szabi, mint ahogy tudjátok, és itt van velem a tesóm. Sziasztok. A másik tesóm is. Sziasztok. Most pingpongozni fogunk. Aha, na, kezdjük is el. Lát a kamera? Ah, kicsit azért inkább volt. Kettő. Látjátok, ezt így kell. Négy, kettő. Azt jó vagy. Három. Nekem van három. Neked? Öt. Nem ahogy öt van neked. Nekem csak három. Öcsi már! Nyugodjál le! Tudjátok, idióta tesóm? Ennyi. Hát jó, én még 6 éves vagyok. Milyen volt már 2? És vagy tudok. 8. Na, nekem már van 4. 5. Na már 9. Nem, mert neked csak 4 van. Az hogy az? Ide fújtad! Ennyi pont 10. Már csak egy pont kell, és jön a másik tesó. És utána én fogom tartani a kamerát. Nézd, 11. Na. Jön a Jászminka, még nem végeztünk. Várjatok. Kicsit meg. Indítottam. Na, sziasztok, visszajöttünk csak most a másik tesómat fogunk pingpongozni. Ó, egy jó. Nézzétek a kérdésemet. Nem. Azaz. 3-0. Jó, 3-1. Jaj. 4-1. Wow. Hogyan tanítottam a közösségét? Hát Jászmin, azért ne legy... Hát ez magas volt. Az szép volt, Dani. Kicsit fúj a szél. Ez milyen? Most leégeted el magadat a YouTube-et. 9. Már csak. Leégeti rá csak. Jó van, én még. Hú. Ja, jársz, ide, ott a bacsárat, nem tudtuk. Nem járok, csak. Az szép volt. Már csak egy kell. Tá. Meg is van. Na, sziasztok, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot.
Peace. Nem de. Elnézést. Sziasztok!